És Erika. Erika! És mondta anyukám, hogy jó lesz. Írógépről kaptam tulajdonképpen a nevem, és hát író lettem, vagy afféle. Szia! Szervusz! De örülök, hogy megérkeztél? Meg, igen. Köszönöm. Csodálatos, olyan ritkaság. A nővérem választott nekem apukát. És nagyon jó apukát választott. Úgy történt, hogy a nővérem mindössze 1,5 éves volt, amikor édesanyám megismerkedett úgymond a második férjével, az én édesapámmal. Tulajdonképpen a nővérem az első karácsonynál, amikor ajándékot kapott édesapámtól, azt mondta mindössze 2,5 évesen, hogy nézd, mit hozott nekem az apukám. Egyébként végtelenül bántott, hogyha akár gyerekkorunkban azt kérdezték, hogy ő nem az édes testvéred, édesebb nem is lehetne. Egy ágyban aludtunk, panellakásban ott volt egy óriási nagy versenyzongorám. Az ágy, az kinyithatós ágy volt, az a zongora alá nyúlt be, és ott feküdtünk mi ketten a nővéremmel. Hát én 4 napig születtem. Szegény édesanyám szerdán ment be, szombat éjjel sikerült megszületnem. Mivel éjfél előtt születtem 1-2 perccel, mire kimosdattak, és minden addigra vasárnap lett. És november 7-ére írtak, amit én nem is bántam, hiszen ez az én gyerekkoromban pirosbetűs ünnep volt. Akkoriban ugye még nem tudták előre, hogy fiú vagy lány jön. És ő fiúnevekkel készült, én Attila lettem volna. És akkor mondta az orvosnak, hogy Attila. És mondja az orvos, hogy hát hölgyem, lánya született. Akkor legyen Imre. Édesapám nevével is beérte volna. Aztán mondta az orvos, hogy az se lehet. De mit írjak be? Bármit. Mondta fáradtan, bármit. Az orvos ránézett előtte, hogy pötyögött az írógépre, és Erika. Erika! És mondta anyukám, hogy jó lesz. És aztán erre mondom én, hogy nomen est omen, hiszen írógépről kaptam tulajdonképpen a nevem, és hát író lettem, vagy afféle. Szeretem a nevemet. Született-e testvéred még? Született, de ő nem nekem született, de a testvérem lett. Édesanyám brigádvezető volt. És a brigád kitalálták, hogy egy állami gondozott gyereket vállaljanak, mint a brigád. Mondta édesanyám, hogy hát akkor, mivel ő a brigádvezető, és nálunk fog aludni, amikor elhozzuk ezt a gyermeket, hát akkor ez legyen egy kislány, mert akkor még úgy arra az egy-egy éjszakára befér hozzánk az ágyba. Elmentünk Komáromba, elmondta édesanyám az igazgatónőnek, hogy akkor egy kislányt szeretne, és a igazgatónő türelmesen szépen végighallgatta, és mondta, hogy nemrég érkezett hozzánk egy kisfiú, azért tessék megismerni. Bejött a kisfiú, bemutat az igazgatónő, ő mogyoró. Hát mogyoró egy kis gömbölyű, fejű, ekkora szemű, fekete szemű kis cigánygyerek, és olyan szépen mondta az igazgatónőnek, hogy hívtál, igazgatónéni? És akkor mondta, hogy igen, ennek a nénnek szeretnélek bemutatni. Te vagy az anyukám? Na, édesanyámnál eltörött a mécses, és hazajöttünk, és én nem tudom, hogy 1 hét vagy 2 hét telt el, egyszer csak azt vettem észre, hogy így magasodnak a palacsinták, volt vagy 50. Mit csinálsz, édesanya? Megyünk a mogyoróhoz. Megismerkedtünk, aztán utána már egyre többször ugye el is hoztuk Mogyorót. Mogyoró akkor volt 4 éves. Ő gyerekszínész is volt, Magyarországon a leghíresebb film, amiben forgatott a Tessék engem elrabolni. Mi van vele most? Ez most egy nagyon-nagyon jó kérdés, és azért, mert hogy nem csak, hogy ő vele van nagyon jó kapcsolatunk,
hanem az ő első lánya azon a napon született, amikor én a jelenlegi férjemmel megismerkedtem, úgyhogy immáron 30 éve. És a kisebbik lánya pedig most pár napja szült, úgyhogy most minden nap megyek babalátogatóba, mert ő a kisunokahugi, úgyhogy ő most a legfiatalabb a családba, a Lora. Honnan jön az írói véna? Már gyerekkoromban is nagyon sokat írtam. Amikor az első írásom megjelent a Kisalföldbe, akkor még gimnazista voltam. Egyébként az újságíróiskolára, akadémiára még ami érdekes, hogy édesanyámmal együtt végeztük el. Nagyon szerettem a Kisalföldnél, ott főként a kollégák miatt. A Kisalföld után elcsaltak a Blikhez, és fél évet bírtam ki, aztán hát nem szeretném kimondani, hogy mit mondtam ott végszónak, ugyanis az én nevemet írták alá, de nem ismertem rá a saját írásomra. Fizetésbe viszont 5-6 szorosát, mint a Kisalföld. Adtak mobiltelefont, adtak digitális fényképezőgépet, akkor láttam először, laptopot. És aztán jött az esküvői magazin, Az esküvői ugye? divat magazin, szerintem 97-ben ismerkedtünk meg velük, ők akkor alapították. Egy barokkbálon velük egy asztalhoz ültem, és kértek, hogy erről az eseményről is írjak, és én akkor a következő iskolámat végeztem, ami illem és protokoll, és mint illem tanácsokat, hogy akkor milyen jó lenne ebbe az esküvői magazinba, kezdjük azzal. És ez tartott tulajdonképpen egészen a Covidig, mert aztán Covid időben szűnt meg a magazin. Én, ha jól tudom, 10 könyved van. Hát én föl nem tudnám sorolni, de Én nyilván, nyilván vannak benne fontos állomások, illetve nagyon kedves könyvek. Én egyet tudok, az a Tiki-Taki, és lehet, hogy lassan az unokáim is dedikálni fogják. Amikor a legelső antológiába megjelent, és karácsony előtt átvettem az antológiának néhány példányát, és előre írtam a szüleimnek és mindenkinek, aki így számomra a legkedvesebbek, hogy majd karácsonykor odaadom, és becsomagoltam, és karácsony előtt egy nappal autóbalesetem volt, és eléggé összetörtem magam, de nem mertem elmondani a családnak. És azt még élet nem felejtem el, amikor karácsonykor bontották ki, és olvasták, és akkor én bennem az így végigfutott, hogy te atyaég, nagyon kevésen múlott, hogy most ezt úgy olvassák, hogy én is itt vagyok. Az Alterra adta ki először az önálló kötetemet, Törékeny idők, a Bush Press-szel jelent meg a második kötet, az egy novellás kötet, az Elveszett gondolat, aztán azután a Vörös Arany, azt már saját magam adtam ki. Tehát akkor már a saját cégemmel, ami egy rendezvényszervező iroda volt, a Bíbor Press ezáltal akkor lett Press. Még újra tanultam, mert azt így nem bírtam abba hagyni. Akkor pszichológiát tanultam az ELTE-n, még ma is abban dolgozom, most nyugdíjasként. Én ugye mindig dedikáltam a könyvet, és az én kisunokám, főleg a mesekönyvnél, a Bogikám, mindig odajött, és amikor én dedikáltam, írtam bele, ő is odafirkált valamit. Vittük a kis barátainak ajándékba, és ő látta, hogy a mama mindig ír a könyvbe. És egyszer csak, pont amikor a férjemről pár éve kiderült, hogy nagyon súlyos beteg, és nagyon-nagyon el voltunk keseredve, és az R. Kárpáti Pétertől előtte napokban kaptam egy dedikált könyvet. És ez a dedikált könyv, amit mivel akkor kaptam, itt volt elő az zongorán, aztán egyszer csak hallom, hogy édesapja nagyon szidja
az én akkor 3 éves kis Bogikámat. Mi történt? Jaj, ne haragudj, mama, a Bogi belefirkált a könyvedbe. És mondom, gyere Bogikám, gyere ide. Én akkor már rajzvizsgálatot tanultam, mondom, akkor ezt beszéljük meg, hogy mi van. És azt mondja nekem, én nem akartam, mama, összefirkálni, én csak azt írtam oda, hogy ne legyél szomorú, mert én nagyon szeretlek. Ez a rajzvizsgálat, ez nem az, mint amit mondjuk 20 évvel ezelőtt lehetett hallani, hogy ha van kerítés ez, ha nincs kerítés az. Semmi közelhez, sőt, ma már azt is tudjuk, hogy ezzel többet ártunk, mint használunk, hogyha elkezdünk embereket beskatujázni, azáltal, hogy most süt a nap, vagy nem süt a nap. Ugye az én második férjem, ő német. Ezzel már csak egy probléma volt, hogy ugye ő nem beszélt magyarul. Amikor mi megismerkedtünk, akkor nem beszéltem se németül, se angolul. Mellettem ült egy úgymond üzleti baráti vacsorán, mikor megkérdezte az előételnél, hogy beszél ön németül? Nem. És akkor utána a főételnél beszél angolul? Nem. És a desszertnél, hogy és beszél spanyolul? Nem. Hát ehhez képest 1 hónap múlva volt az eljegyzésünk. Az első randinkra a férjem vett 6 darab szótárt és egy tolmácsgépet, és azt szoktam mondani, hogy én a konyha és a hálószoba között tanultam meg a németet. És nekem az volt a legnagyobb félelmem, hogy én, aki újságíró vagyok, és számomra annyira fontos a szavak közötti nüansznyi különbségek, és majd lehet, hogy így nem is fogjuk megérteni egymást, és rájöttem, hogy ahhoz, hogy 2 ember megértse egymást, nincs szükség szavakra. Tehát, hogyha valami lelki kapcsolódás van, akkor az ember bármilyen nyelven bármit megért. Mesélnél egy picikét az első férjeddel való kapcsolatodról? Diákszerelem. Egymás mellett ültünk a gimibe, megtanultam bal kézzel írni, hogy foghassam egy kezét, úgyhogy fiatalon lettünk szülők. Én 21 éves voltam, amikor a kisfiam született, és 24, 5, amikor a kislányom, és közte voltak a 3. ikrek, 1 évvel a kislányom előtt. Tehát nálam volt egy genetikai probléma. Nagyon mesterségesen, és talán ki tudtam volna hordani, talán 3-4 hónapig, ameddig hordtam. Az idő alatt én lefogytam közel 10 kilót, akkor mondták, hogy akkor be kell feküdni, és infúzió, fekve kihordhatom végig. Igen ám, csak hogy az én kisfiam, aki akkor volt 2,5 éves, csernobilos gyerek, aki olyan immunhiánnyal született, hogy addigra már 6 operáción volt túl. Tehát, hogy én gyakorlatilag úgy éreztem, hogy 3 gyerek miatt nem biztos, hogy ki tudom hordani, az otthon lévő beteg gyerekemet viszont cserbe hagyom. Én előtte nap elmentem a templomba, beszéltem az atyával, mondtam neki, hogy most egy nagyon nagy döntés előtt vagyok, holnap be kell mennem a kórházba, és vagy azért, hogy megindítsák a szülést, vagy azért, hogy innentől kezdve bent fekszek, és nem tudom, hogy mit tegyek. És akkor ő azt mondta nekem, hogy Erika, bárhogy is döntesz, arról tudj, hogy Isten segít a döntésbe, és bízzál benne. És én nekem ekkor lett ember. Ez nekem egy nagyon-nagyon fájó pont volt,
A leges-leges legfájóbb pont volt talán az életemben. Miért döntöttetek úgy a férjeddel, hogy szétváltok? Ez nem egy hóbort volt, és nem egy hirtelen jött hiszti, hogy váljunk el, hanem ennek azért voltak előzményei. Én úgy gondolom, hogy mi egy csodálatos diák szerelemben éltünk. Velünk együtt változott a világ, hiszen a mi esküvőnk 86 márciusban volt, utána volt a rendszerváltás. És amikor mi az esküvőnk előtt 84-85-ben kézenfogva sétálgattunk, akkor megígértük egymásnak, hogy mi majd nem fogunk túllórázni, mert az tönkreteszi a családokat. És akkor egyszer csak mondta nekem, amikor már én újságíróként dolgoztam, hogy hát nem látod, megígértük egymásnak, hogy nem tesszük ezt, és te pedig egyfolytában dolgozol. És akkor mondtam neki, hogy és te arra emlékszel-e, hogy amikor mi ezt megígértük, akkor nem volt olyan, hogy munkanélküli. Nem mi változtunk meg, hanem a világ változott meg körülöttünk. Ő egy nagyon-nagyon jó lelkű ember volt, akivel, tehát hogy az egészen egyszerű dolgok is csodálatosan szépek voltak. És akkor, amikor megkérdeztem tőle, hogy tudod-e, hogy mennyibe kerül havonta a létezésünk? Hát, azt nem. Akkor üljünk le. És elmondtam neki, hogy nézd, ennyibe kerül az óvoda, ennyibe kerül a, mit tudom én, buszbérlet, és ennyibe kerül a villany, a gáz. És akkor erre azt mondta nekem, hogy tudod mit, akkor felmegyek a 10-re, leúrom, és legalább én nem leszek probléma. Ugye ezzel tulajdonképpen elismerte, hogy ő képtelen a család fenntartására. Azt hiszem, hogy nem is olyanok voltunk a gyermekeim édesapjával, mint barátok, hanem mint hogyha testvérem lett volna. Soha nem szűntem meg szeretni, sőt, amikor meghalt 2018. december 19-én, és az utolsó hónapokban gondját viseltem, sokan megkérdezték tőlem, hogy miért teszem. Egyrészt azért, mert ami szép volt, szép volt. Ez akkor, abban a pillanatban nagyon szép volt. És a gyerekeimnek mindig is próbálom mondani, hogy ők szerelembe születtek, és nekik van helyük a világban. Kik voltak a múzsáid? Szerintem a legfontosabb múzsák a gyerekek, az unokák, és hát természetesen a szerelmek. Tehát ez sem igaz, mert pont ugyanannyit írtam a szüleimmel kapcsolatban is. Csodálatos szüleim voltak, hogy a családomnak, a barátaimnak legyek, és nekik mindent megtegyek. Tehát ez öröm, amikor itt van a család, vagy valaki jön, és valakit vendégül látunk, és az itt jól érzi magát, vagy finomat eszik. Évek óta bármi történik nálunk, akkor mindig a gyerekeknek gyűjtök, azon kívül is a gyerekeket támogatom. Etiópiába jártam, ott iskolákba vittem tanszereket, írószereket. Általában azt szokták leginkább kérni, hogy fehér neműt és zoknit. És én többször csináltam olyat, hogy kimegyek, Németországban van egy nagyon-nagyon jó üzlet, és akkor abból én annak az értéknek a többszörösét tudom megvásárolni, megkérdezem, mit vásároljak, és akkor azt viszem. Amikor az esküvőnk volt, akkor a koraszülött osztály főorvosát hívtam el, hogy üsse a fazekat a mennyasszonyi tánc alatt, és 99-ben akkor 80 000 forintot táncoltam össze a mennyasszonyi táncból, és adtuk oda a kórház koraszülött osztályának. Most említetted Etiópiát. Mesélnél egy kicsit az utazásokról? Ezt szoktam emlegetni a férjemnek, hogy nekem te vagy a lottó ötös, és erre most jöttem rá nemrég.
amikor még a 90-es évek elején mentem dolgozni, és egyszer azért elkéstem a munkahelyemről, mert elméláztam a buszon, és akkor azon gondolkodtam, hogy ha én egyszer nyernék a lottón, akkor hova mennénk, és kiket vinnék magammal, és hogy szeretnék mindenkit magammal vinni, a szüleimet, a testvéreimet, a gyerekeket, a barátokat, és hogy sorba számoltam, és tudom, hogy eljutottam körülbelül ilyen 28-30 főre, jó, akkor busz kell, és hova menjünk, hogy élményt adjak azoknak az embereknek. És akkor férjemmel megismerkedtünk, összeházasodtunk. Ő ugye német, aki ráadásul 10 évig Amerikában élt, ott is barátok, oda is évente megyünk vissza, illetőleg hát azért szabadságra is a férjemmel együtt. Úgyhogy mentünk. Aztán egyre többen akartam megmutatni szüleimnek, vittem édesanyámat, édesapámat, nővéremet, mindenkit sorba, barátokat, gyerekeket, természetes. Egyszer csak azon vettem észre magam, hogy teljesült az én Lotto 5-ös kívánságom. Most már az utazás, most már nem az, hogy kinek nyújtok ezzel élményt, és kivel szerzek közös élményt. Most viszont azért vált fontossá, mert ez tart minket mozgásba. Ő most már kerekesszékes, és éppen ezért tudom a korlátainkat, tudom a határainkat. És mi az, amit még mostanában csinálsz, amit szívesen csinálsz? Nagyon szeretem, hogy sokat vannak itt az unokák, és akkor sütni-főzni, velük együtt is sütni-főzni, mert ez mindig nagy élmény. Szeretem a kertemet, tavasszal rengeteg tulipánom van, évek óta hódolok ennek a tulipán szerelemnek. Közel 100 féle, és hát minden évben érkeznek az újak. Most nem rendeltem olyan sokat, most azt hiszem csak olyan 700 darab fog jönni, de hát abból nem mind az én kertembe kerül, mert elajándékozom a tulipánhagymákat is. Mi az, amit másképp csinálnál? Biztos, hogy lenne jó dolog, amit másképp csinálnék, de akkor nem lennék ugyanez. Tehát, hogy én úgy gondolom, hogy minden úgy jó, ahogy volt. Ha én lennék a mesebeli tündér, mit kívánnál tőlem? Szüleimet. Bocs. Hát nagyon szeretném őket újra ölelni. Van egy olyan vers, amit azt írtam, hogy mert találkozunk. És találkozol velük? Tudom, hogy találkozunk. Azt nem tudom, hogy megölele majd halált. Én úgy gondolom, hogy abban a létben, amikor majd találkozunk, hogy én úgy gondolom, hogy ott a lelkek fognak találkozni. Amikor édesapám meghalt, akkor jöttem rá, hogy tulajdonképpen egyetlen egy dolog van, amit a tudomány még mindig nem talál, az a lélek. Ugyanakkor én eléggé földön járó ember vagyok, tehát félve mondom ezeket a dolgokat, de én akkortól akarok abban hinni, hogy igenis, hogy a lélek az van, és a lélek az itt maradt. Kérlek szépen, hogy ezt írd alá. Ez egy komoly kérdés, úgyhogy azt fogom ideírni, hogy Judit USA. Ez itt a vendéglakásunk, amiből én ezt szeretném neked mutatni, mert ez most már a legdrágább kincsünk lett. Erikámnak, fő bizalmasomnak,
és az ő Friedeljének hálás szeretettel. És ő mindig itt aludt nálunk. Van az Ebb Davis, a blues nagykövete, és itt pedig ennél a zongoránál, itt ül a Miki, és a férjem gitározik,